most pittyeget. Hú, na akkor most menjünk vissza. Át kellett volna állítani a videóra. Jó, mondjuk úgyse sok fog föl. Várj, akkor megyek arra előre. És akkor most már majd jössz benne a izén. Na, és akkor ugye a ház is benne lesz, a kocsi is. Jaj, szépen. Na, még jó, hogy megnéztem. Mert pittyegni kellett neki ahhoz, hogy így. Na jó. Aha, és akkor most így. Hát már, na hagyjál már, hát már mennyit veszlek. Na most már neki. Aha. Hadd lássák, hogy hol voltunk. Magamat veszem, aha. A fogatlan ne magamat. nyisd ki a szád. Nem érted, hogy ne nyisd ki. Hát jó van, mindegy. Jó, persze, majd akkor nem fogok beszélni se, nem? Most ha egyszer így van, akkor így de legalább addig még fényképezzel, addig ne legyen nyitva. És meg így kinyitja. De most már téged fényképezlek megint. Na megint? Aha. Erre gyere. Ez a kocsit is. Ilyen szép kocsival jön. Várj, akkor ezt majd innen. Különben is már le van véve fényképen. Nem, olyan hangokat is legalább fölveszi. Igen? Aha. Hát most ez hangokat is vesz. Persze. Ja, jó van. Hát megyünk ki ebbe a stégre, nem? Aha. Hát fölvette őket, ja. Na, akkor megyünk ki a stégre. Hát, ha ez jobb minőségű lesz majd. Várjál, mert én aztán nem tudok lemenni. Kint a ágyba. Jó.
Jó. Na, most... Nincs vége. Hát dehogy nem. De ott mikor. Jó. Jó, most már csak téged vesz. Na, Na táncoljál. persze, anyád. Gyere a szintádra. Várjál, akkor fordulj meg, mert így most jó minőségben. Na, most így milyen jó a kép. Tényleg, így most milyen jó a kép. Ja, tényleg. Anyád. Téged is belever. Igen, Aha. táncolok. Ja. Anyád, nem is látok semmit. Nem ott vagy a másik Ja, oldalon, mutat. de ez a kamera. Ja. Most átmész, akkor nem látod magadat. Majd amikor visszajátszod, csak akkor. Gyere, vegyél a hintát. Most megyünk akkor hintát. Két vegyek, mert nem bírok fölmenni. Hallod? Mi? Menjél, mert nem bírok. Na. Hopp, jaj. Na, most akkor a hintát. Na. Jaj. Üljél le. Olyan könnyű. Jaj. Várjál, már hadd menjek följebb. Na, hát menjél. Hát ez nagyon sötét. Azért mondom, ne vegyél is le. Hát jó van. Hú, de sötét. Na azért. Nem, jó ez. Jó, ez csak téged látlak. Engem. Amivel most engem kameráz. Jó, nem sötét ez. És hol vagyok én? Most én téged látlak. És én nem látom magamat? Te nem, csak majd ha visszanézünk. Ja, majd a fölteszed a izére? Nem, hát itt is majd Ja. meg tudod nézni, persze. Várja a fény. Jacuzzi-t akarom még le, meg a szaunát. Hadd dicsekedjünk, hogy mi jacuzziba is voltunk, meg Na, szaunáztunk. oda nem megyek Hova? a szaunába. Hát nem, csak kinyitjuk, és akkor lefényképezzük. Vagy fölvesszük izére. Megörökítjük. Akkor menjünk. Na gyere, akkor jó van, itt is voltunk. Ez is meg van Jó, de örökítve. közben úgy kellene, mikor bemegyek. Igen? Hát arról majd csinálunk képet. Ja, jó. Úgyis letörlöm róla a számokat, és akkor, hogy legyen még helyfényképek. Milyen számokat? Hát ilyen zeneszámok vannak rajta. Ja. Akkor... Na menjél oda, álljál oda a jacuzzihoz, és akkor... Ja. Hát most nem, most csak álljál oda. Na, de jó. Na mit akarsz? Már 10 perces videónk van. Aha. Hát menjünk be. Van itt fekvő is, ülő is. Hát hogy
hogy menjek be, te rökös vagyunk. Már, nem tudok bemenni egyet. Csak magadat látom. Hát nem most magamat vesz. Most én meg téged veszlek. Na. Jó, az egy jó kis videó lesz ez. Már 10 perc. Na. Miért most be akarsz? Hát de vedd le a papucsodat, hát nem papuccsal. Hát várjál, én nem tudok egyedül bemenni. Hát azért megfoglak, és akkor így. Na, hát oda. Álljál. Jó, nem tudok. Oda berakod a egyik lábadat. Miért, ha a Bettike be tud menni, akkor... Hát oda álljál, ahol nem mész. Ide akkor. Hát, na, már benn is vagy. Na, és akkor ott le lehet, ide üljél le. Vagy oda szembe, ott nem mély. Hát ide nem lehet. Hát dehogy nem oda üljél le. Ide, hát itt van ülőke. Hát én nem látok itt ülő. Hát nem is látni kell. Jaj. Jaj, elsüllyed. Dehogy süllyed. Hát hol van itt ülőke? Ott van, akkor üljél idébb, na. Várjál már, mert... Vagy gyere ide, mert itt magasabb. Na, várjál, gyere meg. Jaj! Na, oda üljél akkor. Na, itt jó. Jaj, ott a Lúzmarit is feszíteljük, közben fölvesszük a kamerára. Na, mondd neki, keret tanít, figyelj! Mondd neki. Szóljál. Elfi! Benne vagy a tévébe! Jaj, de itt meg olyan sötét van. Hát az a víz. Aha. Na. Hát akkor hogy kameráz? Hát sehogy. Hát sehogy, jó. Hát nem. Na így, jó. Na, így pont jó. Csak már elcsipadt a ízja. Ez ujjam. Az te vagy. Az te vagy ott. Aha. Most csak te vagy. Már meg se szólalok. Miért? Jó, hát most már mindegy. Most már úgyis van olyan, ami beszél. És hogy tözgeri ez a ház? Hát be kell itt. Jó, van, most nem kell. Ne nyújj hozzá. Hallod, ne nyúljál hozzá. Miért? Ne nyújj hozzá. Jó, van, elmondtad, hogy voltál csak úgy. Ja. A pingpong izé. Hozzá vagy a kutyiban. Ja, azt a hangot is fölveszi, mi? Persze. Azt a... Már van egy 4 órás videónk. Na. Jó, most milyen hideg lesz az itt, megyünk a Hát medencébe. biztos. Na beszállni beszállok, de most majd kiveszel. Na, vegyelek ki. Hát persze. Majd még úgyis bejövünk, nem? Hát én nem sűrű. Hát nekem nagyon nehéz. Várj, akkor előbb kiszállok, Na, elrakom a menjél, te. izét. Rakd le a... Jaj. Na. Na, akkor gyere. Jó, hát menj előbb, rakd le a fényképezőgépet. Hát nem rakom le, hát köz majd itt belém kapasz. De ne vegyél föl így, hogy én hogy szállok ki, nekem ne vegyél, kapcsolt ki. Jó. Hát persze csak videózik. De várjál, mi nem tudok hozzányúlni.